Hallottátok, mi történt a szomszéd faluban? Nem. Akkor mondjad már gyorsan. Volt egyszer egy török szultán. Tudom, és a határnak jól felrúgták, mert a török rángatta a bocik farkát. Az a történet is lehetne, de én nem arról szeretnék mesélni. Na akkor mondjad már, halljuk. Ez a sztori egy kis kakassal történt meg. Csak nem a róka vitte el a mi Marci kakasunkat? Az én Marcim. A mi Marcink. Á, dehogy, ő tud magára rendesen vigyázni. De hagyd mondjam már el, ez a kis kakas itt él a szomszédban. Csak nem megsütötték őt vacsorára. Á, dehogy, az a gazdasszony egyetlen kis kakasa, nem tenne ilyet vele. Akkor mondjad már gyorsan, hogy mi történt. Halljuk, halljuk! Na várjatok, és figyeljetek! Kukkurikú, kukkurikú, jó reggelt! Úgy látom, mindenki korán ébredt a kakassal. De jól látom, a gazdasszonykám még mindig alszik. Megyek és felébresztem. Jó reggelt, gazdasszonykám! Kelj már fel, a nap is felkelt. Jó reggelt, kakaskám! Jó reggelt, de mit ér a reggel, ha üres a begyem? Éhes vagyok, egy kis reggelit kérek. Ne kérj, magamnak sincs, üres a kamra, nincs egy lyukas garasom. Ne szomorkodj, gazdasszonykám, mindjárt megyek kapirgálni a szemétdombra. Menj csak, hát ha akad begyednek valami jó falat. Jaj, imádok kapirgálni. A szemétdomb az egy igazi kincses bánya. Hát, ha szerencsével járok. Ha találsz valamit, aminek hasznát vehetjük, hozd el! Micsoda nagy, gyönyörű szemét! Na lássuk, mit rejteget! Hát ez nem lesz jó az én gazdasszonykámnak! Na lássuk, mi van még itt? Lássuk csak, egy újság, na lássuk, hogy mi újság! Csendháborítás történt. Csütörtök este a százszor szépek, hangos ordibálással zavarták meg a környék lakóinak nyugalmát. A bitang kölykök! Ki mit tudott, rendeztek a százszor szépek? Ó, de jó lehetett nekik, kár, hogy kimaradtam belőle. Na lássuk, mi van még ezen a nagy, gyönyörű szemétdombon. Jé, pattogatott kukorica. Szeretitek? Megkóstolom. Hű, ez nagyon finom, jó sós. Na lássuk, mi van még itt. Valami csillog, villog, fénylik. Kukkurikú, egy gyémánt felkrajcár, aki korán kell aranyat lel, akarom mondani gyémántot. Hogy fog örülni a szegény gazdasszonykám, ha meglátja. Hurrá, kukkurikú! Álljatok csak meg, mit látnak szemeim? Gyémántot, csillogó, villogó pénzecskét. Biztos most kapirgálta ez a nagy tarajú a szemétdombon. Jobb helye lenne annak az én kincses kamrámban. Rengeteg mindenre van szükségem. Például egy új selyembugyogó az jól jönne, amelyben a feneke is jobban elférne.
Elég legyen a tréfálkozásból. Egy a lényeg. Szükségem van arra a pénzre. Megyek és elkérem. Ha nem adja, elveszem. Add csak ide gyorsan. Nem adom, bízén kell a gazdaszonykámnak. Olyan szegény, mint a templom egere. Szegény? Nem szegény. Mit érdekel engem? Nekem kell és kész. Ide vele, itt a helye a tenyeremben. Fogjátok meg ezt a kis kakast. Nem adom, ezt én találtam. Fogjátok el! Kapjatok el, ha tudtok! Elfáradtam. Na végre megvan a kincs. Na végre! Nagyon jó helye lesz annak az én kincses ládámban. Elvették tőlem azt, ami az enyém. Most mit csináljak? A török császár hatalmas és erős. Elmegyek, elmegyek jó messzire. Nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek. Lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Nem írok levelet, nem is üzenek. Lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Elmegyek, elmegyek jó messzire. Nem leszek senkinek a terhére. Nem írok levelet, nem is üzenek. Lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Nem írok levelet, nem is üzenek. Lesz még tavasz, lesz még nyár, ha én nem leszek. Elmegyek, elmegyek jó messzire. Nem, én ezt nem fogom hagyni. Azt hiszi a török császár, hogy mert ő az úr, elvehet mindent a szegényektől. Majd én visszaveszem a gyémánt félkrajcáromat, mert én bátor és erős kiskakas vagyok. Megyek és visszaveszem. Hogy csillog, hogy villog, itt a helye a kincses ládámban. Most látom, mennyi sok kincsem van. Gazdag vagyok, na de erre nagy örömre el is fáradtam. Álmos vagyok, és melegem is van. Legyezzetek! Kérése parancs! Kukuriku, úgy látom, megérkeztem. Micsoda palota! Nekem is jó lenne egy ilyen. Jól horkol a török császár, de én mindjárt felébresztem. Kukuriku, török császárad, vissza a gyémánt félkrajcáromat. Kukuriku, török császárad, vissza a gyémánt félkrajcáromat. Jaj, de béna, hogy nem kell már fel. Kukuriku, török császárad, vissza a gyémánt felkrajcáromat. Jaj, ki az? Ki kiabál? Ki a csarkodik? Ki nem hagy engem aludni? Én vagyok az, jöttem a gyémánt felkrajcáromért. Mit merészelsz, te szemtelen kakas? Szolgák, szolgák, keljetek fel és vessétek bele a kútba. Szolgák! Itt vagyunk, felséges császárunk. Ez a kis kakas valami krajcárt követel rajtam, az én krajcáromat. Fogjátok meg, és vessétek bele abba a mély kútba. Kérése parancs. Na
most megvagy, nem menekülsz. Úrunk azt mondta, hogy dobjunk be a mély kútba. Eresszetek el, eresszetek el! Találok valamit, biztos, hogy elpusztulok. De én bátor kakas vagyok, és a begyemben mind felszívom a kútvizét, aztán kirepülök. Szív fel, begyem a sok vizet, szív fel, begyem a sok vizet. Sikerült kiszabadulnom. Megyek a császárhoz a gyémánt velkrajcáromért. Jó mélyen alszik a török császár. Kukkurikú török császár, add vissza a gyémánt velkrajcáromat. Csak nem az a fránya kiskakas van már itt megint. Ilyet nem akarom elhinni. Szolgák, szolgák, szolgák. Itt vagyunk, na! És ha szabad kérdeznem, miért nem vagytok mellettem? Miért nem vigyáztok rám? Miért nem őriztek engem? Valami baj van, uram? Hát ti nem láttok a szemetektől? Már megint itt van ez a fránya kiskakas. Fogjátok meg, és dobjátok az égő kemencébe. Kérése parancs. Vagy. Segítség! Most bedobunk az égő kemencébe. Forrom perzse, szélné éget a kemence. Mi
okos, mint egy cipócska. Tűzszívű szolgált halálból, szort hegyek csúcsán elérnék, emberek búját megnéznék, vándorok útját bejárnám, ha égen a felhő nem várnám. Táncol az eleven a tűz, a holdra szegezi a lángát, táncol és vadak a tűz, a széllel keresi a párját. Bárhol, ha mellé ülsz, érzed képtelen vágyát, táncol, amíg elszédülsz, nehogy rád is tégyel a vállát. Táncol az eleven a tűz, a holdra szegezi a lángát, táncol és vadak a tűz, a széllel keresi a párját. Jaj, de forró ez a kemence. Ha menten ki nem találok valamit, biztos, hogy itt pusztulok el, és sült kakas lesz belőlem. De én bátor kakas vagyok, és a begyem tele van vízzel. Erezd ki begyem a sok vizet, hadd oltsa el a tüzet. Erezd ki begyem a sok vizet, hadd oltsa el a tüzet. Sikerült megszabadulnom. Megyek és megnézem, hogy mit csinál a török császár. Én már úgy elfáradtam. Ez a kis kakas meg az idegeimmel játszik. Éjjel csak azt hallom, kukurikú! Ti is halljátok, emberek! Borzasztó, ezt nem lehet idegekkel bírni. Nem tudok tőle aludni, jaj, pedig már úgy szeretnék egy nagyot pihenni. Mivel kedveskedjünk neked, hozzunk táncosokat? Ebben a százszor szép faluban olyan sok mindent kapnak a népek, majd hozunk onnan neked valamit. Mit hozzunk? Görög dinnyét? Albán cipót vagy finom sajtot? Napok óta nem láttam az én kis kakaskámat. Nagyon várom. Minden magányos éjjel róla álmodom. Elküldtem kapirgálni a szemétdombra, de arra nem gondoltam, hogy ilyen sokáig nem tér haza. Minden reggel ő keltett. Lehet, hogy már nem is él. Á, az nem lehet. Ő egy bátor kis kakas. Biztosan él. Ha láttátok, szóljatok neki, hogy siessen haza. Én addig megyek, megkeresem arra. Kukkurikú török császárad, vissza a gyémánt felkrajcáromat. Kukkurikú török császárad, vissza a gyémánt felkrajcáromat. Ezt már nem hiszem el.
te pimasz, nyakas, makacs, kakas, szolgák, szolgák! Itt vagyunk, felséges császárunk. Hát ti nem láttok a szemetektől? Már megint itt van ez a fránya kiskakas. Bedobtátok a kútba, bedobtátok a kemencébe, és még mindig itt kukorékol. Na nem sokáig vitézkedik? Dobjátok be a méhkasba, hadd csípjék össze a méhek! Most megvagy! Segítség! Nem akarok a méhkasba menni! Szívfelbegyem a sok méhet, szívfelbegyem a sok méhet. Kakas begye szót fogadott, üres már a méhkaptár. Züm, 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 üres már a méhkaptár. Kakas begye szót fogadott, üres már a méhkaptár. Züm, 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 üres már a méhkaptár. Kukkurikú török császárad, viszi a gyémánt felkrajcáromat? Ó, ez már megint itt van, hozzátok ide! Most megvagy? Na hát, csak hogy végre itt vagy a közelemben. Úgy untam már azt a kiabálást. Ki kell most már találnom valamit. Tudom, hozzátok ide azt a kiskakast. Hozzátok ide, és tegyétek bele a bőbugyogom fenekébe. Fúj, fúj! Olyan bő, hogy 9 kutya is belefér, nem, hogy egy ilyen nyeszle kakas. Nem megyek én, fúj! 1, 2, 3, 4. Jelentem, a kakas bent van, a bő bugyogóban jól elfér. Helyes, én pihenek egyet végre. Mit gondol a török császár? Majd adok én neki, mert én bátor és erős kiskakas vagyok, és a begyem tele van méhekkel. Lesz nem ulas, megígérem. Erezd ki begyem a sok méhet, hadd csípjék meg farát. Erezd ki begyem a sok méhet, hadd csípjék meg farát. Jaj, jaj, nekem, jaj, segítség. Jaj. Nekem, én szegény fejem, jaj, ez a fránya kiskakas, belerakta sok méhet a bőbugyogomba, össze-vissza csíptek a pocikám, meg a kis fenekem, jaj, nekem, nem bírom ezt már tovább, adjátok oda a gyémánt félkrajcárját,
eredj és add oda neki, te meg hozz valami borogatást a hátsómra. Itt van a vacak gyémántfélk rajcáról, de többet ne lássalak itt. Hát ez nem vacak, ez egy igazi gyémántfélk rajcár. Hogy fog örülni a gazdasszonykám, ha meglátja? De úgy látom, sok ez a kincs a császárnak. Szívfelbegyem a sok pénzt, szívfelbegyem a sok pénzt. Hogy fog örülni, ha meglátja? Hová lettél, kis kakasom? Napok óta nem láttalak. Kukkurikú, kukkurikú! Ez az én kis kakaskám hangja. Hazajött végre. Megjöttem, itthon vagyok. Vártalak, sokat vártalak. Annyira hiányoztál. Te is nekem. Jó itthon veled. Nézd, mit hoztam. Erez kibegyem a sok pénzt. Erez kibegyem a sok pénzt. Mennyi kincs? Honnan hoztad? Ez egy hosszú történet. Majd később elmesélem. Örülsz, gazdasszonykám? Persze, hogy örülök. Nem te lesz többé gondunk sóra, fára, kukoricára, szép ruhára. De jól fogunk élni. De én is kérnék valamit. Kérjed bátran. Én kérnék egy tyúkocskát, vagy akár többet is. Meg sok kacsát, libát, pulykát. Legyen tele az udvar velük. Lesz gondom rájuk. Úgy lesz, ahogyan szeretnéd. Vártalak, sokat vártalak.